Sziasztok! A mai vendégünk a szavannákról érkezett hozzánk, egy kecses cica. A gepárd a macskafélék családjába tartozó Achinonyx nem egyetlen élő faja. Jellegzetes ragadozó, mely lopakodás vagy falkában vadászás helyett inkább gyorsasági fölényét kihasználva ejti el áldozatát. Gondolom mindenki tudja, hogy a gepárd a leggyorsabb szárazföldi emlős. Ha eddig nem tudta, most már igen. Maximális sebessége egyes kutatások szerint rövid távon eléri a 110-120 km/h sebességet, mások szerint viszont csak a 93 km/h. Tudományos neve Achinonyx jubatus, ahol az Achinonyx görögül azt jelenti, hogy nem mozgó karom, mivel karmai akkor is láthatóak maradnak, ha visszahúzza őket. A jubatus fajnév jelentése latinul sörényes. A tudományos neveknél megvan ez a rendszerezés, hogy előbb a nemzetség neve van, utána következik a fajnév. Például a magyar és a japán nyelvekben található meg ugyanez a rendszer. Elől a családnév, utána a személynév. A magyar gepárd név, akárcsak a francia gépard és a német gepard, az olasz gattopardo, vagyis a párduc macska kifejezés módosulása, talán a középkori latinon keresztül. Angolul a gepárd neve cheetah. Ez az azonos jelentésű hindi cheetah szó átvétele, amely talán a pettyezett jelentésű szanszkrit chitraka elnevezésből ered. A gepárd nagyon izmos, bár a teste karcsonak és törékenynek tűnik. Mellkasa domború, míg a hasa mélyen behúzott. Kis feje, rövid orra és magasan ülő szemei, kis kerekfülei és a maximális oxigénbevitelhez nagy orrjukai vannak. A gepárd bundája sárgás vagy barnás-sárga színű, 10-18 cm-es átmérőjű, fekete kerekpettyekkel. Ez segíti az álcázásban. A fehér hastáikon nincsenek pettyek, és a farkán levő pettyek 4 vagy 6 sötét gyűrűvé olvadnak egybe. Az óra két oldalán fekete, könycseppszerű minta húzódik lefelé, a szemétől a szája sarkáig. A felnőtt állatok súlya 21 és 72 kg között mozog, testhosszuk 110-től 150 cm-ig terjed, farokhosszuk pedig 60 és 84 cm közötti. A gepárdoknál előfordul a ritkás mintázatú mutáció, illetve a nagyobb, foltszerű, összeolvadó pettyekkel mintázott változat, mely királygepárd néven ismert. Ezt régebben külön alfajnak tartották, ám ez csupán az afrikai gepárd egyik ritka színváltozata. A királygepárd színe miatt nehezebben él meg a vadonban, ám fogságban vígan szaporodhat. Gyakran keverik össze a leopárddal, habár meg lehet őket különböztetni például a gepárd órának két oldalán húzódó könycsepp alakú vonalról. Testalkatuk is nagyban különbözik egymásétól. Például a gepárdnak vékony és kivételesen hosszú farka van, amelyet egyensúlyozásra használ száguldás közben. Mert azért valljuk be, még a 93 km/h is száguldásnak számít, főleg a szavannán. Amúgy a gepárd farka gyakran bozontos fehér bojtban végződik. Tulajdonságaik alapján nehéz különbséget tenni közöttük, de általában a hímgepárdok valamivel nagyobbak, mint a nőstények, és a fejük is nagyobb. A gepárdok a pumákhoz, hópárducokhoz és kötfoltos párducokhoz hasonlóan tudnak dorombolni, ahogy beszívják a levegőt, de nem tudnak bőgni. Ezzel szemben az oroszlánok, a tigrisek, a leopárdok és a jaguárok tudnak bőgni, de nem képesek dorombolni, kivéve a kilégzés során. A gepárd mancsain csak félig visszahúzható karmok vannak. A gepárdon kívül ez a macskafélék között csak a halászmacska és az Iriomote szigeti macska esetében jellegzetes. Az Iriomote sziget a Jaichama szigetek második legnagyobb szigete, a Japánhoz tartozó Okinawa prefektúrában. A vissza nem húzható karmok nagyobb kapaszkodási lehetőséget biztosítanak nagy sebességnél, és segítenek a gyorsulásnál is a manőverezésben, így ugyanazt a célt szolgálják, mint a kutyák karmai. A gepárd karmainak ízületi felépítése ugyanolyan, mint a többi macskafélének, egyszerűen csak nincs meg az a bőr és szőrhüvely, ami elrejti a karmokat. A fűköröm kivételével a gepárd karmai sokkal rövidebbek és erősebbek, mint a többi macskaféléé. A fűköröm egy boka fölötti hátsó csenevészúj, ami nem csak a párosujjú patásoknál van, hanem sok ragadozónál is.
Ez tulajdonképpen az 5. ujja a gepárdnak is, de a fűkörömre jellemző, hogy nem érintkezik a földdel, mivel magasan van. Manapság vadon élő gepárdok elsősorban Afrikában találhatóak, ám korábban Észak-Indiára is kiterjedt az élőhelyük. Mint mondtam, az angol elnevezés az indiai cheetah szóból ered. Jelenleg Afrikán kívül csak az iráni Horaszán tartományban van egy 201-es állomány. A nyílt területeket, például a félsivatagot, a szavannát és a bozótos síkságokat kedveli. Jelenleg a gepárdnak 5 alfaját ismerik el. Az Achinonyx jubatus, ez a nominális alfaj, amelyik Dél-Afrikában él. A Firsoni, amelyik Kelet-Afrikában honos. A Hekki, amelyik Észak-Afrika nyugati részén él. A Sommeringi, amelyik Észak-Afrika keleti részén honos. És a Venaticus, amelyik az Iránban élő 200 egyed alfaja. Ennek a területe korábban Észak-Afrikától Közép-Indiáig terjedt. 1990-ben a Times of India című lapban beszámoltak Kelet-Indiában látott gepárdról, tehát van rá esély, hogy néhány példány még maradt Indiában is. Sőt, az utóbbi évtizedben érkeztek beszámolók az ázsiai gepárdról, Pakisztán déli részéről is, Beludzsisztán tartományból. Úgy valószínűsítik, hogy a gepárd Afrikában alakult ki a miocén korban, mielőtt eljutott volna Ázsiába. Viszont az újabb kutatások szerint az összes létező macskaféle közös őse Ázsiában körülbelül 11 millió évvel ezelőtt alakulhatott ki. Ez az eredmény megváltoztathatja és tökéletesítheti a gepárd fejlődéséről alkotott ismereteinket. Én azt mondom, még várjunk néhány kutatást. Ki tudja, míg derülnek ki. A mára kihalt rokonfaj, az Achinonyx pardinensis, ami a pliocén korban élt, sokkal nagyobb volt, mint a mai gepárdok, és Európában, Indiában és Kínában élt, akárcsak az Achinonyx intermedius, ami a középső pleisztocén korban élt. A késő pliocén korban kihalt rokon Mirachinonyx nem fajainak szintén gepárdszerű alkata volt, ezért észak-amerikai gepárd néven váltak ismertté. Egy ideig az a nézet volt elterjedt, hogy a gepárd nem tartozik a macskaformák közé, hanem önálló alcsaládot, a gepárdformák alcsaládját képezi, mivel sok tulajdonságában eltér a többi macskaformák közé sorolt fajtól. Ilyenek például a nem visszahúzható karmok, a hosszú végtagok, a viszonylag nagy test és az átlagosnál karcsúbb alak. A legújabb DNS vizsgálatok szerint mégiscsak a macskaformák között maradt, ezek szerint a gepárd legközelebbi élő rokonai a puma és a jaguarundi. A gepárdoknak szokatlanul alacsony a genetikai változatossága, és magas az abnormális hímivarsejtek száma. A rokonságban nem álló gepárdok között végzett bőrátültetés is ezt mutatja, hiszen a donorbőrt nem veti ki magából a másik példány teste. Ez azért lehetséges, mert az utóbbi jégkorszak alatt végbement genetikai beszűkülést követő hosszadalmas időszak alatt egyfajta beltenyészet alakult ki, ami az úgynevezett bottleneck effektushoz vezetett, vagyis a populáció hirtelen beszűküléséhez. A gepárdok 20-24 hónapos korukra lesznek ivarérettek. A szaporodási időszak egész éven át tart. A nőstények 90-95 napos vemhességi időszakot követően 1 és 5 közötti kölyköt hoznak világra. A kölykök az oroszlán, tigris, jaguár és leopárd kölykeivel ellentétben kis cica-szerűek, a házi macska kölykeihez hasonlóak. Súlyuk születéskor 150 és 300 g között van. Sok macskafélétől eltérően a gepárdok születésükkor is már viselik jellegzetes pettyeiket. A kölykök nyakán sörényszerű pelyhes bunda van, mely akár szürkés-fekete is lehet, de ez idővel kihull. A születést követően 13 és 20 hónapos koruk között hagyják el anyjukat. Más macskafélével ellentétben a felnőtt nőstényeknek nincs valós területük, és láthatóan kerülik egymást, habár néhány rövid ideig együtt élő anya-lánya párost már megfigyeltek. A hímek néha kisebb csoportokba verődnek, különösen akkor, ha egy alomból származnak. Ezek a csoportok gyakran 2 vagy 3 testvérből állnak. A szövetséges hímgepárdok sokkal sikeresebben védik és tartják meg területeiket, mintha egyedül élnének. A vadonban átlagosan 12 évig élnek, mivel öregkorukra lelassulnak, de fogságban akár 20 évig is élhetnek.
A gepárdok leginkább a 40 kg-nál kisebb súlyú emlősökkel táplálkoznak, például a Thomson gazellával és az impalával. Ha a gepárdok többen vannak, akár gnóra is vadásznak, különösen a borjakra. Gyöngytyúkot és vadnyulat is elejtenek. Ezek közül a legfőbb zsákmányállat azért a Thomson gazella. A többi nagymacska főként éjjel vadászik, a gepárd viszont nappal, leggyakrabban kora reggel vagy alkonyatkor. Ilyenkor nincs túlságosan meleg, de elég világos van a vadászathoz. A gepárd inkább a látásra hagyatkozik, nem a szaglásra. A gepárdok lopakodva közelítik meg a zsákmányukat, és amikor 10-30 méterre értek, támadnak. Futás közben a farkukat egyensúlyozásra használják, így szükség esetén élesen tudnak kanyarodni. A hajsza gyakran kevesebb, mint 1 percig tart. Ha a gepárd elhibázza, inkább felhagy az üldözéssel, hogy ne veszítsen energiát, és a testhőmérséklete ne emelkedjen magasra. Ilyenkor annyira meg tud emelkedni a hőmérséklete, hogy ez akár az életébe is kerülhet. Emiatt rögtön a zsákmány elejtése után pihenni szokott. Rövid pihenő után gyorsan próbál annyit enni, amennyit csak tud, hogy a zsákmányt ne rabolják el az oroszlánok vagy a hiénák. Nagyjából a hajszák fele jár sikerrel. Maximális sebességét az 1950-es és 60-as években kézi stopperórás mérésekkel 110-120 km/órára állapították meg, ami nem volt nagyon pontos, de a köztudatban ez maradt meg. A legújabb műholdas számítógépes technikával végzett vizsgálat 93 km/óra sebességet állapított meg. 2015-ben David Attenborough csoportja a legújabb műholdas számítógépes technikával követett 367 gepárdot vadászat közben. A leggyorsabb sebesség 93 km/óra volt. Mondjuk ez még nem jelenti, hogy nem tud gyorsabban futni a gepárd, ha szüksége lenne rá. A 2015-ben a BBC Earth TV csatornán a Természet furcsaságai David Attenborough-gal című sorozat részeként publikált vizsgálatban speciális GPS-szel ellátott napelemmel működő nyakkörvet tettek az állatok nyakába, és számítógépen elemezték a természetes életüket élő ragadozók mozgását. A műholdas vizsgálat azt is megállapította, hogy a gepárdok kör vagy ellipszis alakú pályára kényszerítve üldözik és kapják el zsákmányukat. A királygepárdot először 1926-ban Zimbabvében jegyezték fel. 1927-ben Reginald Innes Pocock természettudós külön fajként sorolta be, ám bizonyítékok hiányában ezt az állítást 1939-ben törölték. 1927 óta vadonban élő királygepárdról 5-ször számoltak be. Habár nagyon jellegzetes bőrök érkeztek Afrikából, élő királygepárdot csak 1974-ben tudtak lefényképezni a dél-afrikai Kruger Nemzeti Parkban. Egy 1975-ben vezetett expedíció alkalmával Paul és Lena Bottriel kriptozoológusok fényképeztek le egy egyedet, amelyet kitömés céljából el is ejtettek. Végül is, ha van, gyorsan öljük meg, hogy ne legyen, vagy nem értem ezt a logikát. Ez nagyobbnak tűnt, mint a pettyes gepárd, és bundájának is más szerkezete volt. 1986-ban egy másik vadon élő példányról érkezett bejelentés, 7 év után az első. 1987-ben 38 példányt tartottak számon. A külön faj nézetét 1981-ben vetették el, amikor Dél-Afrikában a The Wild Gepard központban királygepárd született. 1981 májusában 2 pettyes gepárd nőstény ellett meg, és mindkét alomban volt egy királygepárd. A nőstényeket egy vadonban befogott hímmel pároztatták, mely a Transvaal területről származott. Itt látták a királygepárdokat is. A központban később további királygepárdok is születtek. Ezt a mutációt Zimbabvéban, Botswanában és Dél-Afrika Transvaal tartományának északi részében is feljegyezték. A gyapjas gepárd a gepárdok egy olyan változata, amelynek hosszabb, sűrűbb bundája van. Számtalanszor számoltak be róla, és sokáig különfajnak hitték ezt is. A jelentések az 1800-as évekből származnak, amikor a szokatlan egyedeket inkább lelőtték, mint hogy élve fogságba ejtették volna, és így kétségtelenül eltüntették a mutációt. Erre már mondani sem tudok semmit.
A gyapjas gepárdoknak vastagabb testük és erősebb lábaik voltak, mint a közönséges gepárdoknak. Úgy vélték, ez csupán a hosszú szőr okozta optikai csalódás. Sűrű, gyapjas szőrzettel rendelkeztek, különösen a farok és a nyak környékén, ahol nyakszőrzetet vagy sörényt alkottak. A hosszú bunda miatt az átlagos pettyes gepárd mintázata alig volt kivehető, és az állatok színe halvány sárgásbarna volt, sötét kerek foltokkal. A macskaféléknél a hosszú bundát egy rejtett gén okozza, így a gén még mindig jelen lehet néhány egyedben. Mivel azonban a gepárd génállománya szokatlanul egyforma, a hosszú szőrű gepárdok hiánya azt jelentheti, hogy a mutáció nagy valószínűséggel kihalt. 1877-ben a Londoni Zoológiai Társaság tagja Philip Sclater írta le az állatkert akkori szerzeményeit az imént említett jellemzőkkel. Habár foltosnak írta le, a gepárdot ábrázoló festményen az állat pettyes, és a művész hibásan szemvonallal ábrázolta, mely a szóban forgó egyeden nem volt látható. 1878-ban tettek jelentést a második gyapjas gepárdról, mely egy kitömött példány a Dél-Afrikai Múzeumban. Mind a londoni, mind a dél-afrikai egyedekről szóló beszámoló Beaufort Westtől származik. 1884-ben egy harmadik bőrt hoztak ugyanarról a területről, melyről úgy gondolták, hogy még kevesebb pettye van és kicsivel kisebb az előzőeknél. Az 1880-as évekre a trófeavadászok kipusztították a gyapjas gepárdot. Sajnos ez Afrikában történt, ezért nem lehet csak a keleti gyógyászatra ráhúzni a vizes lepedőt. A Hemsworth Natural History-ban 1910-ben Lydekker írt egy úgynevezett vadászgepárdról, amelyet külön fajként sorolt be, Cinaelurus lanius néven, de ez valószínűleg csak egy helyi gepárd alfaj lehetett. Ezen kívül más ritka színváltozatok is előfordulnak. Ilyenek a tarka gepárdok, a melanózisos, vagyis fekete gepárdok, az albinó, vagyis fehér gepárdok és a szürkés színű gepárdok. A legtöbb ilyen színváltozatról az indiai gepárdok esetében tettek említést, főként a vadászatra tartott, fogságba ejtett egyedeknél. A feljegyzések szerint az indiai mogul uralkodónak, Jahangírnak egy fehér gepárdot ajándékoztak 1608-ban. Az uralkodó emlékirataiban számol be erről az esetről uralkodásának 3. évében. Vörös, vagyis eritrites gepárdoknál aranyszínű alapon sötét homokszínű pettyek vannak. A krémszínű, vagyis isabellin gepárdoknak halvány vörös pettyeik vannak fakó alapon. Néhány sivatagos területen élő gepárd szokatlanul halvány színű. Valószínűleg így jobban tudják álcázni magukat, és ezért eredményesebben vadásznak. És még valószínűbb, hogy párosodásnál átörökítik ezt a fakó színváltozatot. Máltai kék vagy szürke gepárdokat különféle variációkban jegyeztek fel. Például fehér gepárdokat szürkés-kék pettyekkel, ez a chinchilla típus, vagy halvány szürke gepárdokat sötét szürke pettyekkel, ez a máltai kék mutáció. 1921-ben Pocock pettyek nélküli gepárdot is jegyzett fel Tanzániában. Ennek csupán a nyakán és hátán látszott néhány petty, és azok is szokatlanul kicsik voltak. Régebben a gepárd bundája státuszszimbólumnak számított. Napjainkban megnőtt a faj gazdasági jelentősége az ökoturizmus miatt, és ma már az állatkertekben is gyakorinak mondható. Mivel a gepárdok kevésbé agresszívek és veszélyesek, mint a többi nagymacska, a kölyköket néha házi állatként adják el. Ez a fajta kereskedelem illegális, mivel a nemzetközi egyezmények tiltják a vadállatok vagy a kihalás szélén álló fajok magántulajdonban tartását. A helyi földművesek napjainkban is úgy vélik, hogy a gepárdok pusztítják a jószágot, ezért vadásszák. Amikor a fajt veszélyeztetetté nyilvánították, kampányokat indítottak annak érdekében, hogy megpróbálják felvilágosítani a gazdákat, és rábírni őket a gepárdok megóvására. A jelenlegi bizonyítékok azt igazolják, hogy a gepárd, ha teheti, inkább nem támadja és eszi meg a haszonállatokat, hanem sokkal jobban kedveli a vadhúst. Azonban élőhelyei részben mezőgazdasági területekkel is egybeesnek, ez további konfliktusokhoz vezet. Az ókori egyiptomiak házi állatként tartották, megszelídítették és vadászatra képezték ki a gepárdokat. Ez a hagyomány az ókori perzsák körében is divatos volt, és India szerte is elterjedt. Ezt a gyakorlatot a 20. századi indiai hercegek is folytatták. A gepárdok a fenségességet és az eleganciát jelképezték.
A történelem során más országok uralkodói is tartottak gepárdot házi állatként, például Dzsingisz Kán és Nagy Károly. Az utóbbi arról volt híres, hogy palotáját gepárdokkal népesítette be. Az 1930-as évek táján Abeszínia uralkodója, Hailé Szelasszié gyakran fotóztatta magát pórázon tartott gepárdjával. A gepárd sok helyen a kihalás szélére sodródott. Az összes nagy macska közül ezt a legnehezebb új környezetbe telepíteni. Fogságban nehezen szaporítható, ám néhány állatkertben már sikerült. Régebben a bundája miatti vadászat mostanra a területének és zsákmányállatai állományának csökkenése miatt került veszélybe. 25 afrikai országban kb. 12.400 gepárd él vadon, többségük Namíbiában mintegy 2500 egyed. Néhány biológus úgy gondolja, hogy túl nagy a beltenyészet ahhoz, hogy eredményesen szaporodhassanak. A mesterséges megtermékenyítéssel végzett tenyészprogramok viszont világszerte számos állatkertben sikerrel jártak. A Természetvédelmi Világszövetség vörös listája szerint a gepárd afrikai alfaja sebezhető státuszú, az ázsiai alfaja pedig kihalóban van. Ugyanakkor a gepárd szerepel a CITES egyes függelékében. Az Európai Állatkertek és Akváriumok Szövetsége a faj kritikus és egyre romló természetvédelmi helyzete miatt döntött a gepárd fajmegmentési program elindítása mellett 1992-ben. Jelenleg a világ állatkertjeiben kb. 1500 gepárd él, ebből az európai programban közel 80 állatkert, mintegy 370 egyede vesz részt, amelynek ősei két területről, Dél- és Észak-Afrikából származnak. A program célja egy stabil állomány létrehozása, amely megőrzi a genetikai változatosságát, a szaporulat révén lehetővé teszi, hogy több állatkert is bemutathassa a fajt, és egyben felhívja a figyelmet a gepárdok kritikus helyzetére. A gepárdot nem nehéz fogságban tartani, viszont nagyon nagy a mozgásigénye, és ez az, amit a legtöbb állatkert nehezen tud biztosítani neki, ezért jóval ritkábban látható állatkertekben, mint a többi nagymacska. Magyarországon 2013-ban még csak 2 állatkertben volt látható gepárd, a Nyíregyházi állatkertben és a Szegedi állatkertben. Ha valahol máshol is tudsz gepárdot, írd meg kommentben, és frissítem a leírást. Köszönöm, hogy megnézted! Ne felejts el feliratkozni, megnyomni a like gombot és kommentelni. Legyen szép napod!